ez abszolút nem is támpít, nem látszik rajta. Sokáig nem szeretett. Fájdalmat okoztam meg. Na, szóval ilyen lesz, ha megvan teljesen. Hát, hogy mondjam, ő megvahíz, tehát nem kell túletesni. Én azt javaslom. Folyamatosan előtte van ilyen juniortárt, meg minden, de Nem eszik szabad. egy-két falatot, és de nem az, hogy Nem szabad. Mi túlzabálja lesz a vége? folyamatosan magát, hanem ott van előtte, mikor eszébe jut, eszik egy kicsit. Most de ide hozzá? Nem, Igen. nem kövér. Nehéz van, milyen kövér. És onnan, ahonnan való az őszök, azok ilyenek. Normál, nem kövérek. Nem kövér, nem. Több van? Tenyészteted? Egy pár. Egy Pár van csak, szóval nem az, hogy erre ráálltak, hogy Jó. gyártják Az sorba, a lényeg. nem sorba gyártják. Az a lényeg. Nagyon fejű. Leállítom már, hogy van. Első olyan, hogy találkozunk ilyennel. Nagyon szép. Fogják meg, mert én Meg van két megyek. kincsi. Még a udvarba. Gyere, turbo, gyere. Ja. És azokkal játszik, de hogy ugye azok nem így játszanak vele, hogy Igen. és hogy nem igazán. Eljátszik velük, de Az a lényeg, hogy majd a füle fölálljon. azért nem nagyon szoktam simogatni, meg Nem szabad. letörögetni. Nem kell. De már föláll most is, hogyha ha éppen úgy van kedve. Persze, hogy ez a bal oldal is föláll. Mi van? És hová merre mennek? Most ide autót cserélünk, aztán megyünk át Altára. Vissza Altára. Hol? Hisz, ami itt van,